Amikor folyamatosan engem lő, ezt árulja már nekem valaki. Ez folyamatosan engem kerget és engem lő. Hogy halt meg? Nem félt. Menjen! Adjál neki! Ott van! Tűz! Majdnem meghaltál, látom. Lőjed! Adjatok neki mindent! Hála az égnek! 6 töltényen maradt, hát remélem most már elfogytak, mert bajba leszek. Most elvitték a többieket, gondoltam. Na, nagy lövegek! Ennyi. No! Don't let him get away! Ennyi. There's nothing we can do. They're gone. Half the colony's in there. They took Egan and Sam and Lilith. Do something! I didn't want it to end this way. I did what I could. More than most, Shepard. Shepard? Wait. I know that name. Sure, I remember you. You're some type of big Alliance hero. Commander Shepard, Ó, Ashley itt van. Captain of the Normandy, the first human Spectre, savior of the Citadel. You're in the presence of a god, Delan, back from the dead. All the good people we lost and you get left behind. Figures. Screw this. I'm done with you Alliance types. I thought you were dead, Shepard. We all did. Tök jó, legalább Ashley itt van. Én azt hittem, hogy őt is elvitték. It's been too long, Ash. How have you been? That's it? You show up after 2 years and act like nothing's happened? We had something, Shepard. Something real. I loved you. I thought you were dead. I almost... How could you put me through that? Meghaltunk Why didn't you egyébként. try to contact me? Végig Why meddig. didn't you let me know you were alive? Fontos dolgaim vannak. Az is, hogy tetszene neki. Miért nem tudattad velem, hogy de amúgy én kérdeztem, hogy hol van, hát nem tudták, mert titkos ügyben volt, meg mit tudom, ilyeneket mondogatott mindenki. De mi az, hogy nem akartalak bántani? Nem is voltam magamnál. Not my choice. I spent the last 2 years in some kind of coma while Cerberus rebuilt me. You're with Cerberus now? Garrus, too? I can't believe the reports were right. Reports? You mean you already knew? Alliance intel said Cerberus could be behind our missing colonies. We got a tip that this one could be the next to get hit. I went to Anderson, but he wouldn't talk. But there were rumors that you weren't dead. Worse, that you were working for the enemy. Nem a Cerberusnak dolgozom, ezt amúgy lehet, hát... Cerberus and I want the same thing, to save our colonies. That doesn't mean I answer to them. Do you really believe that? Or is that just what Cerberus wants you to think? I wanted to believe that you were alive. I just never expected anything like this. How could you just turn your back on all of us? You betrayed the Alliance. Anderson, you betrayed me. De most miért mond ilyeneket? Ash, you know me. You know I'd only do this for the right reason. You saw it yourself. The collectors are targeting human colonies. Cerberus and azért they're nem working with fog the ilyeneket Reapers. küldeni. I'd like to Mondjuk. believe you, Shepard, but I don't trust Cerberus. And it worries me that you do. What did they do to you? What if they're behind it? What if they're the ones working with the collectors? Nem Damn it, hinném. Williams. Egyébként, So focused on Cerberus that you're ignoring the real threat. hogy mondjuk közük legyen hozzá. I can see you won't listen to reason. You show up after 2 years and tell me you're working with Cerberus. Sounds like you left reason behind a long time ago. Doesn't matter.
I still know where my loyalties lie. I'm an Alliance soldier. It's in my blood. I'm reporting back to the Citadel. I'll let them decide if they believe your story. Gyere inkább, jöjjön I could use vissza. someone like you in my crew, Ash. It'll be just like old times. De úgyse jön. No, it won't. I'm no fan of aliens, but Cerberus has a history of being extremist. I'll never work for a group like that. Goodbye, Shepard. Just try to be careful. Majd lehet, hogyha több lett volna már a példaképen, vagy valami, akkor Joker, meg tudtuk send volna the shuttle to győzni. pick us up. I've had enough of this A fele colony. tudja. De hiába aktiváltuk a lövegeket, meg mindent. Semmi bakker. Ugyanúgy elrepültek. Egyharmadát elragadták. Sugárvető. Igen, legalább lett egy-két fejlesztés, kredit, platina. Jó, nem tudom, arra nincs írva, hogy mi van. El tudtam volna elhozni Ashley-t, vagy rá tudtam volna beszélni, vagy sem. Shepard, good work on Horizon. Hopefully the collectors will think twice before attacking another colony. Egyébként nem bízok bennük egyáltalán, de ezt nem állnak-e mögött, vagy hát majd kiderül mondjuk. Élveztem a harcot. A szart élveztem. It's not a victory. We interrupted the collectors, but they still abducted half the colony. Rossz volt. That's better than an entire colony, and more than we've accomplished since the abductions began. The collectors will be more careful now, but I think we can find another way to lure them in. Ash said the Alliance got a tip about me and Cerberus. Was that you? I may have let it slip that you were alive, and with Cerberus. You risked the lives of my friend, my crew, and that entire colony? Just to lure the collectors there? A calculated risk. I suspected the collectors were looking for you, or people connected to you. Now I know for certain. I told you I wouldn't sit and wait while the Reapers and Collectors gather strength. Besides, they would have hit another colony eventually, and without a way to predict which one, they would have abducted everyone. Oké. Nem mintha... Na mindegy. We have to make sure they don't abduct anyone else. I want the Collectors stopped for that very reason. That's why we're doing this, Shepard. I'm devoting all resources to finding a way through the Omega-4 relay. We have to hit them where they live. Your team will need to be strong, as will their resolve. Tehát ők ott vannak azon a... The same goes for you. Can I assume you've put your past relationships behind you? None of your damn business. If it affects the mission, better you should leave it behind. Shepard, once you find a way through the Omega-4 relay to the Collector homeworld, there's no guarantee you'll return. Ez Omega 4-en ugye, amit már olvastam valamikor, hogy nem tért még onnan vissza hajó. Must be fully committed to this. Aztán én sem mentem el oda. Meg sem próbáltam, de lehet, hogy még nem is lehetett volna. Let me worry about them. You just find us a way to the Collector homeworld. I just want to be upfront about your odds. You'll need everyone at their best. I've forwarded 3 more dossiers. Keep building your team while I find a way through the relay. And be careful, Shepard. The Collectors will be watching. Még 3 csapattagot még begyűjthetek. De hát visszajöhetne Tali. Meg mondjuk hát Ashleynek is jó lett volna. Hit the Omega-4 relay. Take the fight to the Collectors in person. Looking forward to the action. Hát már én is. Ezek után tök jó volt, olyan egyszerű volt ezeket megölni. Jó, megtudjuk, hogy ne tudnánk. Sima ügy lesz, They're powerful, nyugalom. but we've got a few tricks for them. If anyone can stop them, we can. No argument there. És csak én halok meg. Horizon just made it hit home. What we're doing, what we're up against.
Gonna go take care of a little unfinished business. I imagine everyone else is too. Getting some closure, you know? Oké. Na. Jó, 3 új ember kell. Jelölj ki csapatot. Ez mi? Jóval. Természetesen úgy, na végre szintet léptem. Pusztító. Tovább növeli a fegyversebzés bónuszt ad képességeidre, vagy bónuszt ad azok időtartalmára, növeli példaképen. Hát amúgy ez jobb lenne ez a pusztító, csak az a baj, ez a hülye példakép, ezt tudsz meg jó lenne, mert most is ki tudja, lehet, hogy tudtam volna valamit csinálni. Mondjuk sebzés bónuszt ad képességeinkre, mondjuk majd itt a képességeink igazából csak a, hát a lökés, mondjuk hát a pajzs sem lenne rossz. De úgyis majd gondolom itt ezeket tudom így fejleszteni majd. Mert vonzás meg a lökés hullám esetleg, de hát ugye azt is csak a leszedem a pajzsát, meg is mire azt leszedem, a pajzsot, meg a védő valamiét, ugye, mi az a páncélját, addigra sokszor megszívom, ugye. De mondjuk az nem rossz. Jó, mindegy, ezt igen, rang megvétele mehet. És most mi, igen. Menjünk a bajnokra, életerő 20%, legalább több HP-m lesz, fegyversebzés plusz 9, itt lett volna 15. Képesség újra, és ide mínusz 9, mondjuk az nem olyan jó. De hát ez a mínusz 15, ez az. mondjuk ez pont jó, mert gyorsabban töltődik, ha jól értelmezem, ugye? 15%-kal kevesebb idő, ez azt jelenti, hogy ez a mínusz 15. Például erre lesz plusz 100-szal ad ide. Jó, hát. Na most már bajnok lettem. Most kapok 2 példaképpontot, az 200-nak felel meg, úgyhogy egyből pófegyből max lesz, figyeljét. Jó, ez megvan. Na, skacok. Ott van Tali! Hát ennyi. Van valami igazságosztónk is, meg bérgyilkosunk is, meg csoda, mi ez a sok? Úristen, mi a túró, mi ez a sok küldi? Ja, várjatok, nem, mert ezek Miranda csoda gyere... Ja, hogy ez a legénységemnek a küldetése. Ja, hogy ezek után lesznek, majd hűségesek, és akkor tudom használni majd a képességeiket, hogyha átalakítanám a pajzsot valami mássá. Habár, hát most is nem. Olyan szinten szedik a HP-mat, hogy kell ez a pajzs egyébként, nem nagyon tudnám most azt nélkülözni, én úgy érzem. Jó, bérgyilkos lesz, Szamara lesz, meg Tali. Jó, Talival fogunk kezdeni. Tali ő kell, ő jó, ő régi csapatból. Ez jöhet, megbízás az érkezés, sürgős üzenet szövetségi főparancsnokságtól. Nézd meg a privát olyan szövetségi főparancsnokságtól jött üzenetek után, jó. Na hát, teljes kudarc. Esti se jött velünk, el is menekültek, és jó, hát nyilván nem teljes, mert jó, 1/3 vitték el csak az embereknek, de hát... Na mindegy. Jó, mielőtt beszélgetnünk kellene a többiekkel, bár ma lehet a végén, vagy nem tudom. Mondjuk szerintem Mirandával, Jacobbal kellene, csak nem tudom, hogy elkezdődik-e az a küldi. De nem, mielőtt beszélgetnénk a többiekkel, elmegyek a Krogant, megnézem. Mert azt akartam ugye már legutóbb is. Tehát itt mi van? Csapatbónusz, biosztikus sebzés. Ezeket is tudom rányomni, csak mikor már HP-juk van, addigra meg már szinte
Vagy gyorsan le tudom szedni a HP-jukat ugye a fegyverrel. A páncélra bakker kellene valami nagyon durva, jó kis cucc. Vagy meg a védőpajzsra. Shepard, add ide. Nehéz csontszövedék, jó. Mi volt még itt? De ezt most még egyszer tudom? Vagy most Shepard 50% kevesebb sebzést kap közelharcban. Add ide. Ha? Az nem kell. Képesség újra tanulása. Olyan összepontja, hogy több pontot nem kap. De miért nem? Jó, még nem kell. Szerintem egyenlő jók vagyunk így. Mondjuk annyi, hogy ezt a fagyasztott izét, az kárnak. Arra úgyis, hát mondjuk 3 pontot azt hiszem elkölt. Nem, egy pontot költöttem erre. A többi megadjából jó. Még szerintem biotika, időtartam, csapatbónusz, biotikus képesség idő mehet. Jó, van még valami? Ez a zárójel 4. Jó. Elvileg legalább. Beszéljünk Mordina, ha már itt vagyunk. Shepard, how can I help? Have you got a minute to talk? Not a good time. Trying to map contamination vectors requires focus. Ship-wide infection of human-tailored virus possible if I slip. Anything else? I'll let you work. We'll be here if you need me. Oké. No van. Az Kelly. Hát Mizu. I saw the reports on Horizon, Commander. What you did was amazing. Szerintem is. The report mentioned that Ashley Williams was there. How did that go? Hát, hát ezt nem mondanám remekül, az se, hogy jól, hát hiányzik. Hát igaz, összejöttünk vele, ugye azt hiszem az első rész végén, de most teljesen kifordult önmagából, úgyhogy de mindegy, jó, We've been through a lot. hiányunk. I wish we could have had more time together. Do you have strong feelings for her? Ami volt elmúlt. Hát amúgy én nem tudom. Hogy most mi legyen, mert ami volt elmúlt, engedjük el. What we had together is in the past now. I'm sorry. Szerintem Parting annak ways with vége. someone so close is never easy. Úgyhogy, ja. I appreciate that, but I'll be okay. Anyway, how may I help you, Commander? Oké, milyen a Is there legénység? anything I should know? You have unread messages at your private terminal. Operative Lawson would like to see you at her station on the crew deck. Operative Taylor would like to see you over in the armory. Any... Pillanat. That'll be all. I'll be here if you need anything. Oké, na szóval. Sorry. Jó, tehát először is ide jövünk. Aktiváljuk a krogant. Döntsük el, hogy felnyitjuk el igen, táptartályát, a Normandia felé. Jó, meg kell keresni, hogy hol van. Shepard, the tank you recovered from Corliss indicates stable Krogan life signs inside. It is in the cargo bay should you wish to investigate. Tudja, hogy mit akarok, látjátok? Egyből megmondta, hogy hol van. Commander Shepard, I need to discuss a sensitive matter with you privately. I'll take this in my quarters. Jó. Hát, megyünk is automatikusan, jól van.
Thank you for your time. I'll keep this brief. We have a deep cover operative out in Batarian space. Name's Dr. Amanda Kenson. Dr. Kenson recently reported that she found evidence of an imminent Reaper invasion. So why call me? Just this morning I received word that the Batarians arrested her. They're holding her in a secret prison outpost on terrorism charges. I need you to infiltrate the prison and get her out of there. As a favor to me, I'm asking you to go in alone. What is Dr. Kenson actually doing out there? She's a deep cover operative, Shepard. We talk only when we have to. I'd heard she was investigating a rumor of a Reaper artifact in the system. Her last report said she'd found it. What else can you tell me about the operative? Amanda's a top scientist and Alliance agent working in Batarian space. It's a deadly assignment, and she's one of the few up to the challenge. She and I go back pretty far, Commander. Lelépett. I won't let her rot away in a Batarian torture camp. I thought the Alliance denies the Reaper threat. That must be some proof she found. Kenson's team found an artifact out in Batarian space. She believes it's a Reaper device, proof that the Reapers are indeed planning to invade. I've known her a long time. If she says she has proof, it's worth checking out. Jó, kihozzuk. I'll make this a priority. The prison is hidden underground in a Batarian outpost in Aratat. I'll upload the coordinates now. Once she's secure, confirm her discovery. We'll debrief you when you're back. Got it. Hackett out. Jó. Becsületrend, trófea. Becsület az emberiség alatt és szerte a pisz... Aha, hát ez... Jó. Melyik van itt meg? Ja. Jó. Hát pedig itt van eső. Látjátok, még képet is itt készítettünk róla, azt is itt tartjuk fent. Hol van itt a... mi a túró? Ruhatár? Olyan régóta át akartam öltözni. Az mozog. Felszerelés, normál külső. Öltözet. Jó, leszünk ebben itt. Hogy alkalmaz, mehet. Jó. Még azt nem tudom, hogy páncélban ki van fejlesztve egy-két dolog. Vár, kezdjük a, stb. Semmi nincs. Jó, lemegyünk akkor, skacok. A gépházban van, ugye? Mit mondott, hol van? Eddie, a Krogan. Van valahol, valami raktér, de az itt van, nem? Vagy hol van? Vagy nem itt van? Hülyeséget beszélek. Vagy nem mindegy, mindjárt megnézzük. So Kenneth, did you know we've got a crazy woman squatting down in the subdeck? What? If she touches anything, I'll kill her. Oh, and the only thing she wears from her waist up is tattoos. Oh, maybe I should go down and welcome her aboard. And she's a murderer, has biotic powers that could crush you with a blink, hates everyone in Cerberus. Damn it, girl. Stop toying with me. What can we do for you, Commander? Carry on. Will do, Commander.
Na jó, itt senki sehol, senki sehol. Oké. Okay. Itt van Jack. Hol a Krogan? Akkor nem itt van. Majd kérdezzük meg, hogy van. Tell me about you, Jack. I'm done talking. Come back later. I should go. Jót beszélgettünk. Á, megvan. Na. Csak nem tud megtámadni, mert nincs nálam fegyver, legalábbis reménykedem benne. The subject is stable, Shepard. Integration with onboard systems was seamless. Magánál van? Can he see anything in there? Does he know where he is? Unlikely. Current neural patterns indicate minimal cognition. Barring ship-wide power loss, the nutrients in the tank could sustain him for over a year. Any idea how dangerous this guy is? He is a Krogan, Shepard. If you were asking whether he is actively hostile, I don't have the necessary data to answer. Okir's technology could impart data, not methods of thinking. The subject may know of his views, but would not necessarily share them. What can you tell me about this guy? Anything unusual? The subject is an exceptional example of the Krogan species, with fully formed primary, secondary, and tertiary organs where applicable. No defects of any kind, aside from the genetic markers of the genophage present in all Krogan. I cannot judge mental functioning. Stand by. I'm gonna open the tank and let him out. Cerberus protocol is very clear regarding untested alien technology. I won't be second-guessed on my own ship by my own ship. Do it. Very well, Shepard. The controls are online. The switch and consequences are Tehát le yours. kellett volna mentenem. Na mindegy. Itt van a Terminándor. Hát, itt a 6 fejjel magasabb. 10-szer nagyobb. Haltunk. Human. Male. Before you die, I need a name. I'm Commander Shepard, and I don't take threats lightly. I suggest you relax. Not your name. Mine. I'm trained. I know things. But the tank, Okir couldn't implant connection. His words are hollow. Warlord, legacy, Grunt. Grunt was among the last. It has no meaning. It'll do. I am Grunt. If you are worthy of your command, prove your strength and try to destroy me. Meg akarsz halni? Why do you want me to try to kill you? Want? I do what I'm meant to. Fight and reveal the strongest. Nothing in the tank ever asked what I want. I feel nothing for Okir's clan or his enemies. That imprint failed. He has failed. Without a reason that's mine, one fight is as good as any other. Might as well start with you. I have a good ship and a strong crew. A strong clan. You'd make it stronger. If you're weak and choose weak enemies, I'll have to kill you. Our enemies are worthy. No doubt about that. That's acceptable. I'll fight for you. I'm glad you saw reason. Huh? Offer one hand, but arm the other.
Why, Shepard? If I find a clan, if I find what I want, I will be honored to eventually pit them against you. Ez az. Na, példakép 7 plusz 100%, vagy mi volt? Vagy már akkor most ez így felment ide. Oké, na. Jó, sikerült szerintem igazából. Úgyhogy nem haltunk meg. Csatlakozott hozzánk. Jó, Amandát majd megkeressük, de megszöktetjük. Grant ő pedig ja, itt van. Shepard. Beszélgessünk vele, nézzük meg, hogy Izu, mondd le Just checking valamit. in, making sure you're acclimatizing. Humans talk too much. Like the tank. Come back later. Jó. That's all for now. Shepard. Nem, még Shepard. váltok. Mit tudunk itt csinálni? Fejlesztések, stb. Ezeket kérdezzük már meg tőle. What are your thoughts about our mission? I fight. Doesn't matter who for. Jó. Did Okir give you any imprints about the collectors? I see blurry ships, guesswork about strength. Nothing to help pick a weak spot and tear. Okir spent all his time on old hatreds. Whatever he had, it was used up when he made me. Okay. What do you think about the crew? Good bunch if they stay out of my way. Dead bunch if they don't. Train them good if you want to take on collectors. Some of these aliens are too smooth. Miért változik össze-visszaugrás? Tudom, mit kér... Jó, ezeket már megkérdeztem. Fejlesztések. Anything in your tank imprints that can make use of the resources we found? Might have something I could put together. Don't know how useful it will be. Krogan puska. Grant kap egy Claymore nehéz puskát. Képes eltörni egy ember karját, szerencsére Grant nem ember. Jó, hát adjuk neki oda. Én nem tudom, mehet. Persze, kutassuk ki. Nem tudom, hogy mennyire lesz jó. Ezt akkor más nem használhatja úgysem. Shepard. Jó, és akkor minden megvan. Anything in your tank imprints that can make use of the resources we found? Nothing else I can think of. I'm no tech. Enjoy what you got. Más nem tud. Jó. That's all for now. Shepard. Cső. Oké, na, hát akkor ő is itt lesz Jack-kel lent. Nem tudom, ott van itt valaki. Ja, itt van, igen, ez a Zaid. Thinking about past missions. Got a minute? You might learn something. Tough fight on Horizon. I fought slavers and kidnapping rings, but nothing like that. Some slavers took a little girl on a colony in the Skepsis system. Girl woke up, fought her way out, got picked up by my band well on her way to Omega. 8 years old. She'd have had no chance on Horizon. One time we were trying to clear out this gun nest outside a base on Vatar. Nothing we did even made a dent in that thing. Someone had the bright idea to kidnap a local girl, strap grenades on her, and make her go seduce the guy in the bunker. Terrible thing, I tell you. Well, she went up there, knocked on the door, and nothing. Grenades never went off. But the guy stopped shooting, and we snuck by. Never found out what happened. I should let you go. Ők mindig ilyen történeteket mesélnek. Jó, mehetünk feljebb. Oké, gépház megvan. És már Grant is itt lesz. Jó. Mirandával beszélni kell, Kazumival, Garusszal. Mirandának lesz ugye küldetése. Most mindenképpen beszélünk vele, csak nem tudom, hogy egyből oda kell-e ilyenkor menni, vagy majd még választhatok utána. De mindjárt meglátjuk. Úgyhogy először nem kell a szállásra menni, férfi mosdó se kell. Először beszélek Weren't you originally stationed on Horizon?
Yes. If I hadn't joined Cerberus, I'd be abducted by the collectors right now. Wow, you really dodged a bullet. Yeah, I couldn't take that. They creep the hell out of me. Sajnálom azért, hogy nem tudtunk. Ki van még itt? Miranda meg Garus. De hol van a... ki a fene? Makaszima, hogy hívják? Már megint elfejtettem. Az ott zárva van. Hogy ő ott volt azon az oldalon, hátul? Shepard, need me for something? Have you got a minute? Can it wait for a bit? I'm in the middle of some Talk to you later, Garrus. I'll be here if you need me. Ők egy ideje már beszélnek velem. Kasumi, azaz. Tudtam én. I was just thinking about you. I have to say, that Jacob? He seems pretty intense. Csoda. I wonder if he likes Japanese girls with a penchant for kleptomania. Joker and Edie are like an old married couple. I keep expecting to walk in on them bickering about the temperature in the cockpit. Edie has a wicked sense of humor. Or I should say, a really funny lack of one. Sometimes she seems like a person. But when it comes down to it, I can't get past her being a computer. Come back later. I'm sure I'll have more to talk about. Shepard, I find myself in the unpleasant position of asking for your help. I don't like discussing personal matters, but this is important. Miranda, you're one of my crew. Tell me what's on your mind. You remember what I told you about Father? Building a dynasty? There was another reason I went to Cerberus for protection. I have a sister, a twin, and he's still hunting her. Cerberus has kept her safe, until now. She's living a normal life on Ilium, safe and hidden from my father. So you think your father has tracked her down? Precisely, Commander. My sources indicate he knows that she's on Ilium. I've tried to keep her hidden without impacting her life, but I'm out of options. He's too close. I need to relocate my sister's family before it's too late. Okay. What do you know about your sister? She's my genetic twin. We're identical, but she deserves a normal life and she's going to get it no matter what. Does your sister's family know about this? Are they okay with being relocated? They know nothing. They're completely uninvolved. Normal. I told Cerberus and they're coming up with a positive reason to move the family. What do you need me to do? My father is extremely persistent. I'd like to go to Ilium when Cerberus is moving the family to make sure none of his agents get too close. My contact's name is Lantea. She'll be waiting for us in the lounge near the Nos Astra docking bay. Oké. Nagyon jó. Itt is megnézzük, segítünk neki. Jó, és akkor Jacob ugye még itt van, Martin nem beszél velünk, Jacobbal még beszélnünk kellene, mert ő is akar valamit. Ugye elvileg itt van Jacob, a nagyság adománya. Beszélnünk kell Jacobbal. Ugye kiderül, hogy velem izó. Commander, you've received a new message at your private terminal. Tényleg még ezeket is meg kellene nézni. Megnézzük. Kódolt adás. Rejtőző fickó. Felébresztettük, igen, Krogant. Oké.
Már is tovább küldöm, várjatok skacok, fel kell mennem a Facebookra, vagy valahol, mert tovább kell küldeni. Jó. Tudunk-e segíteni? Igen. Elvitték a fiamat és testvéremet. Megtalált őket? Tudja, hol vannak? Hát ugye az Omega 4-en keresztül kell majd átmennünk, gondolom, ugye oda vitték őket. Jó. Oké. Nem tudok rá válaszolni. Oké, hello. Na, Ashley. Hát ez egy kár. Nem tudom, meg tudtam-e volna győzni. Aha! Jó, Liara is velünk volt. De király, lehet, hogy ő is fog csatlakozni. De nézzük még skacok meg, hogy mi kell Jacobnak. Commander, sorry I'm a little unfocused. Personal matter. It won't affect my duties. Ki az a Chambers? Always have time for my crew. What is it? As I said, it's a personal matter. I don't want to waste our time if it turns out to be a goose chase. But... well, I got pinged by a ghost the other night. Family. My private log got an update about the Hugo Gernsback, the ship my father served on. It sent an SOS last week, reporting a crash and requesting a rescue. Shepard, that ship went missing 10 years ago. I hadn't talked to my father for 3 years before that. I've buried everything but a body. I'm not convinced it isn't just some automated distress signal ticking over. It's been too long. I'd think you'd be more excited that your father might be alive. He wasn't around enough for me to have bad memories. It's an old, well-healed wound. But if he's actually alive and needs help, I also want to note that it's not normal procedure for distress calls to be routed to the Normandy. This was passed to my personal log through Cerberus filters. Any signs that this was a Cerberus front? Who passed this to you? I doubt the elusive man would let a direct operations stake hold this long. If there's a link, it's probably just about money. Cerberus needs diverse holdings to fund projects like, well, you. And whoever sent this my way covered their tracks. Someone could be fishing for favors, or thought it would get under my skin. Who knows with that bunch? You didn't get along with your father? He made no apologies, I'll give him that. You make a mistake, you own up to it, even if you keep making it. Whatever problems we had were a lifetime ago. I've had 10 years to get to where I am, and as far as I know, he's still a ghost. Okay. Tell me about the Hugo Gernsback and what it was doing. Privately held frigate. I looked over the mission brief when it disappeared. Nothing stood out.
Typical research and grab operation. Find an uncharted planet, stake a claim, and establish as large a presence as you can as fast as possible to shut out competitors. Jó, megnézzük. I think we can spare Segítünk the neki time. is. Pass the coordinates to Joker. I appreciate that, Commander. I don't expect more than dusty old bones, but it'll be good to close the record. Okés. No. Ez viszont tök jó. Úgyhogy... nem sok idő van már. Úgyhogy nem is tudom, hogy hova menjünk. Tehát itt lesz akkor Jacob. A Mirandás küldi. Illetve ugye akkor beszélhetünk már Liarával. Ő lesz az árnyék broker rejtek helyén. Illetve nem tudom, hogy az érkezés... hát meg kell söpörni, hogy hatoljon be a batári. űrbe is szabadítson ki Amanda Kenson doktor. Most nem tudom, hogy ez mennyi idő lehet. Minden esetre megnézzük ezt a mellékküldést, kacok. És szerintem utána segítünk Mirandának, Jacobnak. Aztán Talival fogunk talizni, és árnyék brokert rá, ugye Liarával, hát ha ők is csatlakoznak hozzánk újra. Úgyhogy ez a terv. Majd. Ugye ez 25% most a bolygó, úgyhogy nekem ezt fel kellene majd fedezgetni. Úgyhogy lehet, hogy itt most befejezzük, skacok. Majd felfedezgettem ezt még a bolygókat, lehet, hogy lesz még találok is mellékküldit, ugye fel kell deríteni, meg szondázgatni, meg mit tudom én, tudjátok. Az meg úgyse annyira érdekeztem senkit. Úgyhogy ja, úgyhogy ne is mentem a hajón. És akkor legközelebb innen fogjuk folytatni. Majd. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok, skacok. Hát remélem tetszett ez a rész is. Azért volt most itt sok minden. Nem láttátok volna az előző részeket, akkor nézzétek vissza YouTube-on. Kár, hogy az embereket nem tudtuk megmenteni, meg Ashley nem csatlakozott hozzánk, de hát ez van. Felélesztettük a Krogant is, úgyhogy kíváncsi leszek rá egyébként, hogy milyen lesz ott harc közben. Remélem, szétszed mindenkit. Meg most van egy új csomó küldetés, meg szerintem ugye még lesz is, hogy hűségesek legyenek, úgyhogy lesz még itt szerintem nagyon sok minden. Legközelebb, ha minden jól megy, akkor hétvégén fogom folytatni, úgyhogy kíváncsiak vagytok rá, majd gyertek. Addig is nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, és további szép napot kívánok nektek. Sziasztok!